Sziasztok, Vigarnod vagyok, és ez ismét a Mix Factor TV. Egészen hosszú volt az út, lassan 4 éve már, hogy egy IKEA-s asztaltól eljutottunk a jelenlegi Busó Audio stúdió deszkig, és nem is volt annyi berendezésem, hogy teletegyek egy ilyen asztalt. Még most is van egy-két hely benne, de már szépen kezd betelni, és egy álom vált valóra ezzel az asztallal, és a Busó Audio ebben rengeteget segített nekem. Vágjunk is bele! Egy IKEA-s asztaltól indult az egész. Egy IKEA-s asztalon volt egy Mac Studio, egy Mac Pro Kübli, egy SSL konverter, egy billentyűzet, egy monitor és kész. Az igazat megvalva, amikor ezt a rendszert összeraktam, akkor nem az volt a tervem, hogy én majd itt egy új stúdiót létrehozok, hanem egy másik stúdióban dolgoztam, de alkotó emberként nagyon fontosnak tartottam, hogy létrehozzak egy olyan alkotó sarkot, alkotó műhelyt, ahol, hogyha esetleg éjfélkor rám törne, vagy reggel 6 órakor az alkothatnék, akkor olyan minőségű felvételt tudja készíteni, hangszerelés, dalírás szempontjából bármi, hogy azt másnap ne kelljen előről kezdenem, hanem folytatni tudjam ezt a másik stúdióban. Az élet végül úgy hozta, hogy ebből a stúdióból mára kinőtte magát a Mix Factor stúdió, és hát meg annyi változtatáson ment ez keresztül, de ma fókuszáljunk a stúdióasztalra. Az IKEA-s asztal után, néhány vas beszerzése után mindenféleképpen kellett egy következő lépés. Elkezdtem nézegetni a Thomann oldalát, mindenféle netes felületet, hogy milyen stúdió asztalok léteznek, egyáltalán milyen stúdió bútorok léteznek. Nézegettem én is, ahogy ti, a Musikernek az oldalát, a Thomannnak az oldalát, nézegettem, hogy milyen berendezések, milyen stúdió bútorok jöhetnek egyáltalán szóba. Én is pontosan ugyanazokat találtam, amit ti, és aztán fogtam magam, és valahogy beírtam, hogy teljesen primitív módon, hogy best Studio Furnitures és Studio Desk, stb. És valahogy kidobta a Google a Busó Audio termékeit. Megláttam, és mondom, ez valami brutálisan gyönyörűen szép, bárcsak lehetne egy ilyenem, és aztán telt múlt az idő, nyilván ezt a gondolatot már beültettem a fejembe, hogy nekem kell egy ilyen asztal, de valahogy nem érkezett még el akkor az ideje. Vagy az volt, hogy nem volt még annyi berendezésem, hogy egy ilyen asztalt tele tudjak pakolni, vagy még az anyagi keret nem volt meg rá, de akkor már tudtam, hogy a Busó Audio asztalait szeretném. Aztán volt egy műsor, a Mesterszalag nevű netes műsor, ahova a Moldvai Márk meghívott, mint vendég, és akkor láttam, hogy nála is Busó Audio van, mondom, de ezt te honnan, hogy és miként és akármi, és mondta, hogy na de hát a Busó Audio asztalokat Magyarországon gyártják. Mondom, ne! Busó járás, Busó Audio, és akkor így kezdtem összerakosgatni, és megadta a Szabolcsnak a telefonszámát, a Moldvai Márk, és beszéltünk telefonon. És a többi már történelem. Volt lehetőségem kimenni a gyárba, megismerkedni vele személyesen, egy tündéri ember a Szabolcs, nagyon jót dumáltunk, és igazából néhány hét leforgása alatt el is jutott hozzám egy Artist asztal, az Artist 81, nem tudom, hogy jól mondom-e pontosan, vagy mindjárt rakunk ki róla egy fotót. De hát mit csak fotót? Induljon el a háttérbe a Collapse videó, hogy is szedtem szét ezt az asztalt. Mert hogy ezt az asztalt szépen telepakoltam az idő során, szépen belekerült a 1176 kompresszor, belekerült a Heritage Audio, belekerült akkor már, most puskázok, szerintem a Pultec, belekerült a Worm Audio Bus kompresszor, belekerült a Dual Neve klón, a Heritage Audio-tól, szóval szépen lassan tele lett az asztal. Aztán tele lett az asztal, hívtam a Szabolcsot, hogy ajjaj, baj van, nem férek. Már akkor röhögött, hogy de én tudtam előre, hogy ez lesz, mondja. Úgyhogy elhoztam tőlük egy rekket, amit láthatjátok a videón, hogy szépen kiszedegettem belőle mindent, és mostanra az van, hogy az a rekk is tele lett. Vagy hát nem mostanra, hanem szép lassan az a rekk is tele lett. Aztán egyrészt miután a szobának az adottságai ezért limitáltak, meg az is közrejátszott, hogy én azt szerettem volna, hogy legyen egy olyan asztalom, ahol minden kéznyújtásnyira van, minden karnyújtásnyira van, bármilyen paramétert, bármilyen értéket azonnal tudok bármilyen vason
megváltoztatni, anélkül, hogy a fejemet el kellene mozdítanom a sweet spotból, abból a pontból, ahol a hangfalak a legjobban szólnak. Ezért kifejezetten szerettem volna egy olyan asztalt, hogy minden egybe legyen. És láttam a Szabolcséknek a Busó Audio weblapján, hogy vannak ilyen asztalok, de azért elkezdtünk mi SMS-ezni egymással, hogy de jó lenne egy olyan asztal, amit kiraktatok, ami már majdnem olyan, amilyet szeretnék, de mi lenne, ha és így, és akkor agyára mentem a Szabolcsnak, és egyszer csak megláttam, hogy Master 3 Desk. És megláttam, és mondom, ez majdnem az, amit szerettem volna, vagy pontosan az, amiről SMS-eztünk, vagy ez annak egy variációja, és akkor írtam a Szabolcsnak, hogy azt hiszem, most van itt a pont, hogy igazad van, és le kell cserélnem az asztalt. És megbeszéltük, hogy akkor létrejön egy ilyen csere, az én asztalom elkerült a Barabás Bélához, aminek nagyon-nagyon örülök, mert nekem nagyon fontos, hogy olyan helyre kerüljenek a dolgaim, ahol tudom, hogy vigyáznak rá, és jó szolgálatot fognak tenni, úgyhogy nagyon örülök, hogy hozzákerült az előző asztal, nálam pedig megürült a hely, és végre volt lehetőségem összerakni ezt a nagy stúdióasztalt. És akkor elérkezett a nap. Jött az a bizonyos reggel, Szabolcsék megérkeztek az asztallal, de innentől kezdve már váltsunk át arra a videóra, hogy is történt ez az egész. Jó reggelt, jó reggelt! Itt van az asztal. Jaj, de izgulok. Jó reggelt, jó reggelt! Jó reggelt! Jó reggelt! Jó reggelt! Tessék bemutatkozni. Papendre vagyok. Jó reggelt! Hello, Vigarnod! Kovácsára. Szia Arni, sziasztok, Szia. Szabi vagyok. Hello. Muszáj volt elkezdenem kamerázni, mert kinyitották a srácok a csomagtartót, és már az egy műalkotás, ami ilyen dobozban érkezett maga a pult. Tehát, hogy igazából nem ez a pult, de akár ez is lehetne olyan gyönyörű. Nem semmi. Íme a csavarhúzó. Sokan A felhasználják csavarhúzó. egyébként a dobozt, valaki asztalnak használja, mindenféle furcsa dolgoknak szokták. Valaki polcot csinál belőle. Miért csináltak ilyen szép dobozt egy asztalnak? Mert ez a legjobb megoldás arra, hogy megőrizzük. Mert így egybeér oda. Igen. Oké. Végül is ez jogos, igen. Voltak már furcsa. Asztal, amit kiküldtünk, abból szerintem 3 az összetört, és akkor így ráértünk, hogy nem biztos, hogy kartonba küldeni. Mert hogy ez önmagában gyönyörű. Tehát, hogy ez még egy bútornak is felhasználható a lakás bármely területén. Szóval az a helyzet, hogy nem hoztunk magunkkal behajtót, kézi csavarhúzóval kell kitekergetnünk. Behajtót ne hozzatok, nincs tartozása. Nem ilyenre gondoltam, csavarbehajtót. Úgyhogy ez lassú folyamat lesz. Aha, és akkor ezt a teljes felületet Igen, le kell kakkodni, Pontosan. és ez a láda rejti. Nagyjából 15 csavar. Közben meséljetek, mi volt a legdurvább távolság, amit egy asztal megtett innen Budapestről? Minden asztal Budapesten készül, Ez ugye? azért nehéz megmondani, hogy mi a mert a föld túloldalára mennek, de hogy aztán az utazás A közben mit tett. legextrémebbet mondom, az Grönland volt. Grönland, tényleg? Igen, és előkerült végül, nem került elő. Igen, az ráadásul egy olyan... Nagyon furcsa volt, mert megvette, és soha többet nem lehetett elérni, úgyhogy valami medve vagy valami elkapta, szerintem nem tudjuk. Tehát megvette, kifizette, de nem vette át, vagy... Nem jelentkezett utána. Írtunk neki e-mailt, nem hogy tudtuk hello, elérni. elkészült, tök jó, és soha többet nem jelentkezett. Ugyanitt ingyen elvihető egy asztal. Ja. Azért kezdett hozzám? Nem, viccelek. Nem, ez más. Nem, ez boiler. Zseniális. Igen, fél órával később már a 6. csavar. Nem baj, mert jövő héten Skander bajnokságra benevezzük, vagy valami is. Addig hagyd kérdezzek. Honnan a név? Ugye? Ezt tegnap kérdeztem. Tehát ennek van köze a busójáráshoz bármilyen módon? Van magához a busóhoz köze. A póló is ott van. Igen. Na jó, és ilyet nem hoztatok nekem, fogadjul. Hoztunk, nem hoztunk? Hoztunk. Hát ez kötelező. Jövünk még, tehát hozhatunk. Na, honnan a név? Honnan a név? Harmadik társunk Iván, ő dobta be, hogy legyen Busó Audio. Annyira hülyeségnek tűnt nekem így elsőre, hogy szerintem egyből mondtuk, hogy
Jó, hát akkor legyen az. Egyelőre legyen Busó, aztán majd kitalálunk jobbat, és nem lett jobb. Jeleznünk kellett, hogy magyarok vagyunk, mivel hogy az első cég, tehát a gyártást először is volt egy kereskedő cégünk, ez egy holland cég. Ami mai napig meg is. Ami mai napig holland cég. Tehát kifelé ugye, hogyha fölmész a honlapra, ott azt látod, hogy ez egy holland cég. Mert hogy akkor még a Szabi papája volt, aki gyártotta nekünk az asztalokat, és akkor nekünk elég volt egy kereskedő cég, az meg hát az igazság, hogy akkor úgy ítéltük meg, hogy az lehet, hogy így már világszinten gondolkodtunk, hogy jobb lesz, hogyha holland. Igen, de azt akartuk erősíteni, hogy magyarok vagyunk. Igen, ezt tudják, hogy magyarok vagyunk. Úgyhogy ezért lett ez a Busó név, amiről... De ez mozaik szó egyébként? Tehát a Bú, mint Budapest, bármi köze van hozzá? Semmi köze hozzá, ez konkrétan a Busó. A busójárás. Aha. Az csak a védelem volt. Igen, azzal tömjük ki, hogy nem az. Aha. Ez igen. Hát ez, gyerekek, ez atombiztos. Ezzel nem történhet semmi, akkor se a világ másik végére viszitek valóban. Hát sziasztok, elérkezett a nagy nap. A rombolás után építés. Meghozták a srácok az asztalt. Egy gyönyörű ládában érkezett, ahogy láttátok, de nem tudtam volna hova tenni és mit csinálni azzal a ládával. Úgyhogy kipakoltuk a ládatartalmát, ez itt most ki van terítve, nem, a kutya nem volt benne a ládába, és most lesz az, hogy akkor minden elemet gyönyörűen kicsomagolunk, kitaláljuk, hogy mi hova való, és az instrukciók alapján szépen elkezdjük összerakni. Segítségemre lesz majd a párom, mert nem egyemberes, tehát aki egyedül próbál ennek neki kezdeni, az ne tegye, mert lesznek olyan pontok, amikor ez az elem, meg azok az elemek találkoznak, és ott feszültség nem történhet, azt valakinek tartania kell. Úgyhogy ezt nem igazán lehet egyedül összerakni. A következő alkalommal pedig már azt fogjátok látni, hogy nagyjából a váz áll, onnan folytatjuk. Sziasztok! Na hát most tartok ott, hogy minden elem kicsomagolva, gyönyörűen bekészítve, nagyjából bebírtam azonosítani, hogy mi micsoda. Figyelni kell, mert azért vannak hasonló elemek a készletben, de hogyha jól odafigyelsz, akkor nem nagyon lehet mellé lőni. Úgyhogy szépen ide le vannak állítva az ugyanolyanok, ismertetőjelek, mi alapján kell összerakni. Nagyjából olyan, mint hogyha az IKEA-ból vagy egy Jyskből vásároltál volna egy bútort, gyönyörűen elő van fúrva minden, gyönyörűen elő van készítve minden, csavarból több van, mint kellene, úgyhogy nem történhet semmi gáz. Ez a része, amíg a bal oldalt és a jobb oldalt összepárosítod ezzel a két elemmel, addig mindenféleképpen kétemberes. Tehát, hogy erre nagyon kell figyelni, mert ezen a ponton akár sérülést is okozhatsz a bútornak. Ezen a ponton még nagyon kell figyelni, innen már azért nagyjából egyemberessé tud válni a dolog, és hogy fogok mögé mászni, kábelezni, bármi majd a jövőbe, arról halványilag fogalmam sincs, de ez legyen a jövő problémája. Egyelőre itt tartok, és akkor haladjunk tovább. Alakulunk, közben rámesteredett, meg mást is kellett csinálni, de nagyon szépen kezdi már mutatni az asztal magát. Ahogy mondtam, ehhez a részhez, hogy az 1, 2, 3 merevítő a helyére kerüljön, ez mindenféleképpen kétemberes művelet volt, tehát ezt muszáj két embernek csinálnia, hogyha tehát hogy eszetekbe ne jusson ezt egyedül csinálni. A másik dolog az, hogy kicsit vakargattam a fejem a szerelési útmutató miatt, nem elég részletes, és azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon sokszor, különösen ennél a résznél, van olyan, hogy sűrűn vannak a csavarhelyek, próbálom mutatni. Itt azért nagyon észnél kell lenni, hogyha életedbe először látod az asztalt, meg hát nyilván mi nem vagyunk asztalosok, zenészek vagyunk, de hogy ezek feltétlenül hova kerülnek, nagyon picit sakkozni kell ezekkel, de igazából az van, hogy erre is van megoldás, mert ha felmész a Busó Audio-nak a weblapjára,
akkor minden egyes asztalnak a PDF-je, az összeszerelési PDF-je ott van, és az alapján gyönyörűen el tudod készíteni az asztalt, gyönyörűen össze tudod rakni az asztalt, ott rettenetes zoomolást is tudsz csinálni, és akkor pontosan látszik azért, hogy melyik csavar megy hova és hogyan, úgyhogy abból már egész egyszerűen tudsz tájékozódni. A másik dolog, amire érdemes figyelni, az az, hogy azon a ponton én mára feladtam, hogy látjátok, a reksineket magatoknak kell nyilvánvalóan felcsavaroznotok. Na itt jön a szó szerint a csavar a dologban. Ugyanis én itt szembe felcsavaroztam, próbálom mutatni nektek, felcsavaroztam az első, valahol a középső csavart, illetve az utolsót, és miután maximalista vagyok, és ez azt is jelenti, hogy szeretem jól csinálni a dolgokat, és hogyha átjövök a másik oldalra, akkor itt is ugye végig látom a lukakat a csavaroknak, de megpróbáltam ezt az első csavart becsavarni, és valahogy az Istennek nem akart egyenesen menni. Nem szabad ugyanoda csavarni egy csavart, ahol szemben van. Tehát, hogyha az alatta lévő sínen, ahogy mutattam, az elsőbe csavartad be, akkor a szembe lévő oldalon a minden másodikba csavart csak be. És így tovább, a túloldalon majd minden harmadik, itt pedig minden negyedik, és akkor gyakorlatilag nem találkoznak a csavarok egymással szemben. Ez a leírásban nincs, ez gyors saját tapasztalat, de az, akinek van valamiféle asztalosi vénája, az ezekre magától rájön. Én is rájöttem, úgyhogy semmi közöm nincs az egészhez, de logikusnak tűnik, és nincsen semmi erőltetve, mivel nyilván ilyen vastag anyagba kell mindkét oldalról mennie csavarnak. Nyilván, ha szembe találkoznak a csavarok, akkor az ott problémát okoz, úgyhogy erre kell figyelni. Mára ennyi, mert meg se próbálom a maradék 80 vagy hány csavart kézzel becsavarni, úgyhogy ez is egy tapasztalás, hogy azért, hogyha ezt össze kell raknotok, akkor ezt mindenféleképpen csavarbehajtóval érdemes csinálni. Úgyhogy mára ennyi. Nagyon szépen mutatja magát, ezt a dögöt majd be kell emelnünk az asztalba holnap, ugyanis nyilván ez a 3x10 úrek fogja nem csak az asztalnak a végső merevítését megadni, hanem hát az apropóját is, ugyanis innentől kezdve 30 reknyi vas fog férni az asztalba, és lesz a kezemnek a érintésnyi távolságára, úgyhogy minden előttem lesz, és minden kéznél lesz. Ez is a cél, úgyhogy itt van bőven vas, amit magába fog szippantani, sőt, olyannyira, hogy ha jól számolom, az előző asztalnál ugye 9 rek, meg 18 reknyi vasam van most 30 helyre. Igen, de az SSL UF8 is bele fog menni az asztalba, az lesz középen előttem, a billentyűzetem fölött, úgyhogy végül is az meg még 6, úgyhogy 18 meg 6, az meg 24, bocsánat. Este van már a számoláshoz, úgyhogy 24 reknyi cucc már is lesz az asztalban, marad 6, találjuk ki majd, hogy mi legyen ez a 6, esetleg javasoljatok. Tadá! És kész lett az asztal. Bele kellett tennem jó néhány munkaórát, de kész lett. Le a kalappal a Busó Audio előtt, minden úgy történt, ahogy történnie kellett, egy csavarhely sem feszült, egy csavarral sem kaptam kevesebbet, mint amennyit kellett volna, sőt, mindenből bőven többet adtak, mint ami felhasználásra került, de én szeretem az ilyeneket, ezeket jól elteszem. Viszont egy olyan dolog, amivel nem kalkuláltam, illetve kalkuláltam, de saját szememmel kellett látnom. Szóval itt van ez a polc rész, ezt végig kellett gondolnom, hogy ez azért az életben sokkal keskenyebb, mint amire én gondoltam. Oké, tudtam, hogy 15 centi, de oda próbáltuk a monitort, és teljesen nyilvánvalóvá vált, hogy érdemes egy monitort cserélnünk. Ezt mondták is a Busó Audioék, hogy úgy kalkulálják, hogy erre azért egy ilyen VESA adapteres gémes állvány nem árt, és az azért is praktikus, mert akkor bárhova tudod magad elé húzni akármi. De megnéztem a monitorokat, és végül úgy döntöttem, hogy egy hatalmas 43 colos LG monitor fog ide kerülni a két hangfal közé.
Viszont a súlyából adódóan, a méretéből adódóan és egyáltalán a praktikussága miatt is saját önálló állványt fog kapni, és gyönyörűen az asztaltól függetlenül, mint ahogy a hangfalok is állványon lesznek, a monitor is állványon lesz, úgyhogy nem is terhelem vele majd az asztalt, viszont arra tökéletes ez a polcrendszer, hogy itt végig fogom pakolni majd mindenféle vinyókkal, a Mac Studio-val, ugye a Mac Mini-nek a Dagi verziója, itt gyönyörűen el fog férni minden az ég egyet a világon, ami kell a monitoron kívül, úgyhogy alig várom már, hogy összeszereljem. Egy dologra azért felhívnám a figyelmeteket, ha nincs az én drága párom, akkor biztos, hogy kárt tettem volna az asztalba, vagy saját magamba, vagy még itt küzdenék holnap ilyenkor is. Szóval ezt a rekrendszert abszolút el tudod készíteni egyedül, mert ez mint egy ilyen IKEA-s polcrendszer készül el, ugye van 2 széle, vannak a merevítő dolgok, és utána meg a reksín, amit egyedül meg tudsz csinálni, de amikor ezt az egészet ide beemeled, akkor nyilván a másik oldalról meg ezeket be kell csavaroznod. Szóval van egy olyan pillanat, amikor itt kell lenned csavarozni, de a másik oldalát meg, hogyha nem fogja senki, akkor az egész bezuhan. Úgyhogy kell azért nagyon-nagyon sok fázishoz még egy ember, úgyhogy szerencsére a párom segített, bodybuilder, úgyhogy nem okozott neki gondot, nem bodybuilder, de rettenetesen erős csaj egyébként, ami múltkor ő emelte be a szubot oda az asztal mögé. Úgyhogy segített sok mindenben, úgyhogy ez a része azért, azt el kell, hogy mondjam, hogy azért az 2 emberes. Úgyhogy ha ő nincs, akkor nem bírtam volna összerakni, ti se próbáljátok meg szerintem egyedül, de hát a látvány és ez a masszív dög, amit itt sikerült összeraknunk, azért az önmagáért beszél. Legközelebb meg fogom nektek mutatni már úgy, hogy tele van a vasakkal, úgyhogy most pakolunk tovább. Alakulunk, most már bekerült a monitor. Látjátok, ezt mondtam, hogy nem akartam a polcot terhelni azzal, hogy erre rásatozok egy állványt, különösen nem egy ekkora monitorhoz való állványt, teljesen felesleges lett volna. Úgyhogy egy ilyen álló állvány, ami ott vannak a lábai, feljön és önállóan tartja a monitort, ez lett a megoldás. Nem kicsi, és ráadásul arra is figyelni kell, hogy túlságosan ne jöjjön előre a monitor, mert akkor belelóg a hangfalaknak a sugárzási sugarába, de még lehet, hogy egy nagyon picit hátrébb is fog menni, de egyelőre legyen minden vas beletéve az asztalba, és jussunk el odáig, hogy már csak annyi van hátra, hogy hol ideális a monitor pozíciója véglegesen. Most egyelőre az fog történni, hogy szépen elkezdem belepakolni a vasakat, és elnyeri az asztal a végső formáját. Utolsó simítások, megérkeztek a maradék alkotóelemek a Thomantól, úgyhogy be fogjuk szerelni az SSL kontrollert, és be fogjuk szerelni a vaklapokat addig, amíg idióta Arninak el nem gurul a gyógyszere, és rá nem jön, hogy mi az, amit oda fog még tenni az üres helyekre. Ide már nem nagyon fér, ugye a csöves berendezésnek legyen szellőzése, fölötte van egy rekrács, úristen, mondjátok ki utánam kétszer, rekrács, hogy e fölé került egy ilyen szellőző, még egy csöves tudsz, fölötte is szellőző, ide nem nagyon zsúfolnék már semmit, hogy jó legyen a hőháztartás, de ide azért ennek van funkciója, ezek most alapvetően díszek lesznek, hogy mit kerül oda, az a jövő zenéje, de már nem nagyon férek el ebben az asztalba se lassan, úgyhogy azt az egy darab gurulót meghagytam, ami volt itt az asztal mellett, szintén Busó Audio termék, ez ide fog kerülni szépen mellé, és ki tudja, hogyha a bankot robbantunk egyszer, akkor még lehet, hogy bekerül egy Unfair Child, vagy valami hasonló nagy dög, és ezzel együtt viszont teljesen kész az asztal a mai nap folyamán, úgyhogy ott már a Soundtech cuccok, IT-s cuccok bekerültek szerelésre, beszerelésre kerültek, turbóvinyó, turbógép, 2 lassabb vinyó, de rengeteg cucc rajta, archív, mit tudom én, akármi, USB-H, pengetőtartó, és az elengedhetetlen kis Bluetooth checker. Mutatom, kész az asztal. Pofátlan méretű monitort kapott még a szoba. Közel tele az asztal. Ez a rész teljesen oké. Ez is tele van.
Ide meg majd azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4 óreknyi hely van még, de pultek fölé szerintem nem fog tenni semmit, úgyhogy 3 óreknyi helyen maradt összesen. Imádom, szeretem. 2 dolgot szeretnék kérni. 10 darab rekcsavart. Mert van, ahol nem maradt csavar úgy, hogy még a régi asztalból lévő csavarokat, meg a rekből is beintegráltam az összes csavart, és még így is 10 csavar mínuszban vagyok körülbelül. Ennyi, de egyébként imádom. Hát ez a mi kis kalandunk ezzel az asztallal, és már szerintem 4.-5. variációját nyeri el ez a stúdió. Lehet, hogy nem az utolsó. Lehet, hogy újból előkerül az oldalrek, mert az bent van a raktárba, szétszedve lapjaira, hogyha esetleg megint eljönne az a pillanat, hogy nem férek az asztalba, de egyelőre gyönyörűen elférek, és nagyon-nagyon-nagyon szeretem ezt az asztalt. Abból a szempontból is nagyon fontos volt ez az asztal, hogy így tudom ezt a teret, ami rendelkezésre áll, optimálisan kihasználni. A dizájnról nem is beszélve, gyönyörű ez az asztal, tehát olyan prémium anyagokból van, hogy ez aztán nem rezeg, nem zizeg, nem csörög, nem zörög, brilliáns. Én komolyan mondom, én nem gondoltam, hogy egy asztal ennyit számít, de ha valaha stúdió asztalt akarsz itt Magyarországon vásárolni, és szeretnél magadnak egy ilyen asztalt, én egyszerűen nem látok okot arra, hogy ne Busó Audio asztalod legyen. Nagyon örülök, hogy belevágtam, rettenetesen elégedett vagyok. Gyönyörű, praktikus, prémium asztal, és hát tündéri emberek a Busó Audióék, úgyhogy mindenkinek csak ajánlani tudom. Úgyhogy álmokat hajszolni ér, álmodozni ér, álmokból lesznek a célok, célokból lesznek a tervek, és tervekből lesz a valóság. Úgyhogy vágjatok bele, és keressétek bizalommal a Busó Audióékat, mert tündéri emberek. Örülök, hogy ma is itt voltatok velem, ennyi volt már a Mix Factor TV. Iratkozzatok fel a csatornára, mindig van valami hasznos extra tartalom, amit azok láthatnak, akik csatornatagok. Úgyhogy örülök, hogy itt voltatok ma is velem, további jó zenélést, jó mixinget, szevasztok!